Sziasztok, üdvözlök újra itt mindenkit a csatornán. Képzeljétek el, ahova a fiúk járnak az oviba, itt van az óvoda, és innen egy 100 méterre, körülbelül egy perc sétára található a Rossmann. Igen, úgyhogy én szeretném azt mondani, hogy havi egyszer-kétszer betérek, de hazudnék, és itt úgyse hinné el senki. Heti rendszerességgel megnézem, hogy mik az újdonságok. Egy pár nappal ezelőtt voltam a DM-ben, azt is megmutatom nektek, és utána pedig a Rossmann, ahol fog következni. Kezdjük akkor a DM bevásárlásommal, amiért mentem, és most nem felejtettem el, mert egyébként rendszeresen előfordul velem, de mondjátok meg, vagy ti is, hogy tudom, hogy valami fontosért mentem, amit be kell szerezni, mert már itthon nincsen, és szükségem van rá. Viszont amikor átlépem a küszöböt, akkor hirtelen átszellemülök, azt se tudom, hogy miért érkeztem, mire van szükségem, mert hirtelen más elvonja a figyelmemet. Na de, most én ezt felírtam. Amiért mentem a DM-be, legelőször is a legfontosabb, jól bevethető a háztartásban mindenhol ez a kis szivacs, ami 6 darabot tartalmaz, újra és újra szoktam vásárolni, nagyon sokáig elég, leginkább a falakat szoktam vele letisztítani, amit a gyerekek összefogdosnak a lakásban, de nagyon jó például karcok eltávolítására, hogyha játszanak az autóval a kádban, mindenhova bevethetők és csodaradír, bizony fehér színű, amit én beszoktam nedvesíteni, kinyomkodom, és utána pedig elkezdem a falakat, vagy esetleg az ablakot, a műanyag ablakokat, ami fehér színű és el van színeződve, semmi mással nem jön le, csak ezzel. Igaz, hogy már körülbelül egy 1,5 hónapja nem vásároltam újra, és hiányzott nekem, most pedig észrevettem, hogy erre szükség lesz. Egy DM-ből az Maybelline márkája, a peeling és masszázs van. Na, imádom ezt a szivacsot. Következő a Baby Love-nak, ez a szenzitív olaja, hidratáló olaja száraz és érzékeny bőrre, azoknak, akik hajlamosak az allergiás reakciókra, és azt vettem észre a nagyobbik fiamnál, hogy mostanában bizony igen. A fejbőrén is előjött megint a Cosmo, fürdés előtt mindig szoktam ebből az olajból a fejére tenni egy órával, fél órával, és utána pedig ez fellazítja. Amikor kimosom a haját, utána pedig mindig meg szoktam dörzsölni törölközővel, és akkor a Cosmo távozni szokott. Akik hajlamosak az allergiás reakciókra, azoknak nagyon-nagyon tudom ajánlani, egyébként ide is van írva, hogy száraz és érzékeny bőrre. Ultraszenzitív masszázsolaj, nekem is, a gyerekeknek is nagyon sokszor szoktam használni, és ultra sokáig tart, mert kevés kell belőle. Árérték arányban is egy bomba termék a drogériáktól, úgyhogy ezt újra szoktam venni. Mindenhol ott van a polcokon, körülbelül már évtizedek óta. Valaki azt mondta, hogy ő mindig csak ezt veszi, mióta az eszét tudja, újra vásárolja, és eszembe jutott, hogy hoppá, szerintem nekem is jó lehet, mivel eléggé zsíros a hajam, nagyon benne vagyok ebben a hajas témában, ami azt illeti, mert hogy szőkítve van a hajam, az állaga, kicsit szárazabb, rengeteget le kellett vágni a végéből, úgyhogy én most azon vagyok, hogy ezt helyrehozzam, és nagyon szép, egészséges legyen a hajam, szőkítés ellenére is. A fejbőrünk ne legyen túl hamar zsíros, esetleg korpásodással, aki küzd, azoknak is jó lehet, vagy érzékeny fejbőrre, nekem ultra érzékeny a fejbőröm, és egyben zsíros is, nagyon hamar utána zsírosodik, és a szőkítés, hát igen, az is megviseli. De ki fogom próbálni, és mindenképpen majd fogok nektek róla egy véleményt mondani. Nagyon sok jót hallottam már erről a kis szérumról, a Ballának, a Beauty Expert szériából, a Peptide széruma peptideket és hialuronsavat is tartalmaz, egy minimálisat, glicerint, és segít a bőrnek a kollagén termelésben. Oké? Az van ráírva, hogy kisimítja a bőrt, és most szeretném egy cseppet, úgy látom, hogy elég sűrű az állaga, bizony, nézzétek meg, oda raktam a kezemre, nem tudom mennyire lehet látni, és most ide rakok a száraz kezemre, tesznek, oké. Kellemes az érzés, nagyon sűrű volt az állaga, olyan, mint hogyha kisimítaná, wow! Ezen a részen meg is szűnt a ránc, kisimította, puha lett tőle a bőröm, beszívódott, wow! Oké, első benyomásra, amit én most itt teszteltem, engem nagyon-nagyon meggyőzött, úgyhogy este mindenképp fogom használni, esetleg krém alá, vagy csak így önmagában, de lehet, hogy napközben is mink alá működhet majd, mindenképp be fogok nektek erről is szintén csak számolni. Ezek voltak, amiket a DM-ben beszereztem, most pedig jöjjön a mai bevásárlásom, amit a Rossmannban követtem el. Egy pár terméket én már beszereztem a múlt héten is, de én szeretném nektek a kamera elé mutatni, mert annyira újdonságok. Az első, a Catrice-nek egy
egy primere, az Extreme Blur matító primere. Ahhoz, hogy minél tovább húzzam, hogy szép mat maradjon a sminkem, szükségem van ilyen primerre. Nekem annak idején volt egy nagyon drága márkától, viszont azt már kiszortíroztam. És helyette emlékeztet engem az állag egyébként, nagyon erős üveg, amiben van a termék, egy külön kis spatula. Szerintem ez szuper, hogy ne kézzel menjünk bele a termékbe, külön le van még zárva kupakkal is. Nem érzem az illatát abszolút, a bőrömre felvéve, mert én ezt már használom a hétköznapokban, sőt, már elég sokszor is használtam. Simít, lesimít, az alapozót sokkal szebben el lehet dolgozni utána a bőrömön. Nagyon sejmes érzés lesz tőle, és úgy érzem, hogy a sminkem kihúzódik, szóval nem zsírosodik utána akár egy óra múlva. Teljesen meg vagyok vele elégedve. Következő pedig a púder lesz, ez is egy újdonság, szintén csak Catrice, az én bőrömnek szüksége van a mattítás, Catrice Soft Blur Matte Airbrush púdere, fantasztikus az állaga. Fedése is, hogyha szivacsal visszük fel, akkor szinte már egy alapozóival vetekszik. Belemegyek a púderbe, akár egy ilyen szivacsal, hogyha egy extrém magas fedést szeretnénk, és itt van rajtam egy pattanás, akár, vagy itt még átjönnek a szeplők az orcámon. Napközben szeretném egy kicsit felfrissíteni a sminkemet, akkor egy ilyen nagyobb, levegősebb fejű ecsettel, ami a Benefit-től van. Ajándék volt Bernitől, és én annyira imádom ezt is. Akkor belemegyek óvatosan, és a homlokomat, meg azokat a területeket, ahol általában át szoktam fényesedni, kicsit mattítom óvatosan, mert fedése is van, nagyon sejmes az állaga, tényleg nagyon jó. Az árnyalat a 020-as N, ami most még lehet, hogy egy picit sötét, de szerintem most, hogy jön a nyár, változni fog a színem is. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó ez a púder, vetekszik tényleg high-end minőségű termékekkel. Cushion Blush a Catrice-től, szintén csak maradjunk a márkánál. Ez is egy fantasztikus újdonság. Nálunk akárhány Rossmannban jártam, vagy DM-ben, az összes állvány már ki volt fosztva. C010-es árnyalat, barackosabb, szuper tükör. Itt van egy ilyen kis szivacs is, amit én egyébként nem használok, de hogyha kinyitjuk, akkor ott van benne a termék, nézzétek meg. És én általában az én szivacsommal szoktam belemenni. Visszafogottabb, és nem nagyon pigmentált, viszont ott van egész nap, reggeltől estig, még este is látom magamon a pirosítót, nem kopik meg, gyönyörű szép. Én nagyon szeretem a felvitele, a használata, a tartósága, gyönyörű ennek a pirosítónak. Ha jól emlékszem, akkor 3 színben kapható. Még volt egy rózsaszínesebb árnyalat is, ez pedig egy ilyen korallos, barackos. Hogyha valaki kezdő és attól fél esetleg, hogy túl sok lenne, akkor ezzel a termékkel nem nyúl mellé. Leginkább az ára miatt sem, mert hogy drogériák most beszerezhető, és könnyen eldolgozható. Nagyon jó. Egy cushion, folyékonyabb állagú, egy átlátszó, olyan, mint a víz, tényleg egy átlátszó, nagyon könnyed, szuper. Nagyon szeretem ezt a pirosítót, én tudom nektek ajánlani, hogy nézzétek meg még a többi árnyalatot is, mert nagyon jó. Ma vásároltam, egyből kipróbáltam, mielőtt a kamera elé ültem, mert egy 4 napos zsíros hajjal nem szerettem volna, tényleg nem. A következő egy sampon lesz, amit szintén csak ajánlás után vásároltam meg. A Pantene Pro-nak a Volume Pure Active Nutriplex, ez a lila samponja, ami egyébként nálunk most akcióban is volt, úgyhogy ezt az 500 ml-t 5 euróért vettem meg, körülbelül olyan 1800-2000 forint körül. Egyébként olyan, mint a sejem. Nagyon-nagyon finom állaga van a hajamnak, imádom, amikor frissen ki van mosva, a fejbőröm is tiszta, nem érzek irritációt. Nyilván első használat után még nem tudok nektek 100%-os véleményt mondani, de az első benyomás, én nem bántam meg, hogy megvettem, mert annyira tisztának éreztem utána a hajamat, és mint hogyha lett volna egy kicsit, megemelte volna. Nagyon friss, tiszta lett, kíváncsi leszek, hogy meddig fogja bírni, nekem általában 2 nap, amikor elviselhető, a 3. napon már szégyen. Első benyomásra, nagyon jó. Niki, vedd meg akkor most újra, mindig is szeretted. Imádom ezt a tusfürdőt. Argánolaj és bio narancsvirágot tartalmazó olajos tusfürdő. Ott volt egy másik illatban is, ha jól emlékszem, akkor az valami vaníliás lehetett, de nekem ez az örök kedvencem, hogyha egy olcsó és jó tusfürdőt akarok venni, akkor ezért szoktam nyúlni. Arisztokrata illat, és senki nem mondaná meg, hogy csak 1 euróba kerül. Szerintem luxusmárkák is megirigyelhetnék, nekem nagyon-nagyon tetszik. Hogyha nem is hosszantartó, de nekem bőven elég, hogy fürdés közben én érzem a wellness, a me time.
sokszor újra vásároltam, és most is. Ez pedig nem más, mint a Tresori di Oriente Byzantium nevű illata, ami egy klasszikus, és szerintem nagyon virál. Biztos vagyok benne, hogy ismerhetitek. Többféle variációban is volt még a polcokon. Egy jó ideje lehet kapni. Egy jó ideje nézegetem, nagyon régóta lehet már kapni, viszont most jutottam oda, hogy akkor beszerzem magamnak, hogyha már akcióban volt a testápoló, akkor jöjjön hozzá természetesen ez a krémes tusfürdő is. Fantasztikus az illata, én még gondolkodom a parfümön is, mert szuper áron van, elrepít minket ebbe az arab világba, imádom a parfümöket is, ami kicsit intenzívebb, szerintem ez nem olyan erőteljes és zavaró, mint mondjuk némelyik arab parfüm, hanem ez egy nagyon finom illat, és ezzel aludni menni is, tusfürdés után a testápoló, én már alig várom, kipróbálom, úgy fogom magam érezni, mint Kleopátra, amikor a tejben fürdött. Nagyon finom illatok. Nagy gondot fordítok most a hajamra, mivel az elmúlt hónapokban, időszakban én nagyon tönkretettem. Károsítottam a hajamat, hogy szőkítettem is a végét is, le kellett vágni belőle, és én most azon vagyok, mindent beleadok, hogy minél több terméket kipróbáljak, teszteljek, hogy mi az, ami nekem beválik, és ma ott volt ráadásul akcióban is egy olyan termék, az Izanának a saját márkája, ami engem nagyon-nagyon emlékeztet egy high-end luxus márkának a termékére. Mutatom nektek, én róla beszélek, az Izanának a Glatt Spray-je, Oh My Glaze a neve. Ma használtam először, kipróbáltam, meg vagyok vele elégedve, első benyomás, és úgy érzem, hogy sejmes puha lett tőle a hajam, tartalmaz hővédőt is 220 fokig, és a töredezés ellen is véd, kiegyenesíti a hajat, és, ami még rá van írva, Shake for Magic. Le van ülepedve kis apró csillámok. És hogyha ezt én összerázom, még teljesen össze nem keveredik, remélem, hogy látjátok a kamerából, hogy milyen csodálatos fénye van, egészségesebb fogalmam sincs, de az, hogy rá van írva, hogy 220 fokig véd, az nekem nagyon jó, szeretem az ilyen termékeket. Nagyon szolid, visszafogott illata van, tényleg minimális, picit virágos. Sokan hasonlítják, mert láttam másnál is egy high-end termékhez, mégpedig a Wow, hogyha jól mondom, de ide fel fogom nektek róla linkelni a képet, és árérték arányban, én nem tudom milyen az eredeti, nekem még nem volt meg, viszont ez nekem gyönyörű. Remélem, hogy holnap is ilyen szép és sejmes lesz még a hajam. Fel szeretném vinni ezt a Styfint, már mutattam nektek. A Diamond Glaze a Catrice-től egy lip gloss, csillogás. Ezt mutattam már nektek. Mennyire másabb lett tőle a sminkem, gyönyörű, ragyogó, dominálnak benne ezek az ezüstös csillámok, de összekeveredett a rúzsommal, így nagyon szép fénye lett, és csillámos, egyáltalán nem zavaróak benne a szemcsék. Gyönyörű ez a Styfin a Catrice-től, több árnyalatban is van, a Diamond Haze, az árnyalat, ami nekem megvan, az a 020-as Popping Glitters. Drogériákban kapni lehet parfümök közül, szerintem ez az egyik legolcsóbb márka, és többféle van közülük is, nekem már van egy kókuszos illatú, amit én nagyon-nagyon szeretek. Árérték arányban szerintem szuper, és ezt is ajánlás után vásároltam. Megmutatom nektek, a márka nem más, mint a Spirit, és a parfüm a Of Cashmere Musk Eau de Parfum, ami most nálunk akcióban 3,50 € volt, szóval 1500-2000 forint körül van ennek az ára, ami 30 ml-es, és nem volt teszter. Nem tudtam, hogy milyen az illata, itthon próbáltam ki először, de én már teszteltem, és most szeretném veletek együtt is újra tesztelni, de úgy gondoltam, hogy egyefene kipróbáljuk. Oké. Egy kasmír sál, ami körbeölel téged. Nagyon finom kasmír illatú, vaníliás. Igen, a vaníliát is kiérzem belőle. Igazán nőies illat, leginkább. Oké. Pillanat. Mint a Christian Diornak a Hypnotic Poison Dior illata, mégpedig az Eau de Toilette. Nem az Eau de Parfum, hanem az Eau de Toilette. Nagyon-nagyon ugyanolyan. Nagyon-nagyon ugyanolyan. Oké. 3,50 € ez a fantasztikus Spirit illat.
Szerintem csodálatos. És hosszantartó is, mert én befújtam magam, miután hazaértem, egyből ki kellett, hogy próbáljam, és ki is bontottam, nekiestem, és azóta is ott van egyébként a kezemen. 3,50 €, ez pedig fogalmam sincs, mennyibe kerülhet. Nekem egy parfüm csomagban volt benne, amit valakitől átvettem, és rengeteg parfüm. Ezt egyébként láthatjátok a vlogban is, mert mutatom nektek, hogy egy óriási boxot csomagoltam ki, és pakoltam el a parfümöket, hogy mik voltak benne. Nézzétek meg, fel fogom majd linkelni, de hogy ez a... Ó, de finom! Jaj, muszáj. Egyébként ez nem a parfüm, hanem egy ilyen kis golyós parfümolaj. Valószínűnek tartom, biztos vagyok benne, hogy nem 3,50 € kerül ez a Hypnotic Poison. Egy alternatívát te. Én mondom neked, hogy ez valami fantasztikus. Gyönyörű Spirit of Kashmir Musk illat, egy nőies kasmír vanília illat, ami tonkabab is van benne, jászmin, kicsit virágos, de mindenképp nőies és elegáns illat. Én ezt tudom nektek javasolni, nem bántam meg, hogy megvettem. Próbáljátok ki, aki szereti a hasonló jellegű illatokat. Mondom nektek, mit tartalmaz: jászmin, tonkabab, tubarózsa, ámbra, pézsma és vanília. És Oké. Dior Hypnotic Poison. Na de most már elég az illatokból, én rajtam már ma nagyon sok van, mert ugye jártam a Rossmannban is, és ott is teszteltem egy jó párat. Rendben van. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Hogyha tetszett a videó, akkor segítsetek nekem a logaritmusban, nyomjatok egy lájkot, hype-oljátok a videót, kommentárban lent találkozunk, és a kérdésem pedig az lenne, hogy szeretnétek esetleg egy összehasonlítós videót high-end drágább termékek és drogériás termékekkel, akkor azt mindenképp írjátok meg nekem. Addig is kívánok mindenkinek nagyon szép nyarat, ami most előttünk áll, szép napokat, hetet, puszilok mindenkit, sziasztok!